Köszöntök mindenkit a Jehelios Garázs legújabb epizódjában, és egyben az egyik legkülönlegesebb, és szerintem a legrövidebb epizódunk is. Ez lesz, ahogy mögöttem láthatjátok, megnézhetjük testközelből a 293-as dupla csuklós Icarusnak a replikáját. A 293-as Icarus esetében van egy pici furfang, ugyanis ott voltunk, illetve hát te magam. Igen, tehát pont azért is van ez most az átmeneti epizód. Ez az átmeneti epizód, a kerékasztal és a hagyományos epizódok között, mert ott tudtál lenni, ugye én nem tudtam, sajnos nem voltam itthon, meg ugye ez egy replikabusz, erről fogunk most egy kicsit beszélgetni, mert az eredeti meg Teheránban van, tehát oda se nagyon van lehetőség kimenni, csak úgy kipróbálni a 293-ast. Mint ahogy láthattátok a legutóbbi két epizódunkban, visszatért a csatornára tulajdonképpen a jól megszokott stílus, a jól megszokott mezőgazdasági gépek, és szeretnénk nem azt mondom, hogy rendhagyó epizódot is készíteni, mert hogy erre is szeretnénk már jövőre azt mondani, hogy a jól megszokott kerékasztal. Írjátok meg nekünk kérlek kommentben, hogy mit gondoltok erről a műfajról. Látnátok-e esetleg több olyan járműről is podcast jellegű beszélgetést, amit nem lesz lehetőségünk kipróbálni, mint például egy 601-es gőzmozdony, amit én nagyon szeretek. És én a Voyager űrrakétára gondolom, de te igazából hát de azt leszervezem bármikor, kipróbáljuk ezt. Most olyat mondja, amit nem tudom leszervezni. És azt is írjátok meg, hogy mit gondoltok alapvetően, hogy az Icarusról, a 293-asról, ha bármi olyan véleményetek van, amit szeretnétek velünk megosztani, azt itt a komment szekcióban tudjuk fogadni. Mindegyiket elolvassuk, mindegyikre természetesen válaszolunk, és köszönjük a visszajelzéseteket. A pozitívat, negatívat egyaránt, ha tudunk belőle tanulni, akkor pláne. Illetve, ami nagyon fontos, aki eddig nem tette, iratkozzon fel a csatornánkra, és nyomja meg a csengőt, akkor kap értesítést a legújabb videóinkról. Azokról, ami miatt tényleg érdemes lesz feliratkozni, ugyanis jövőre is itt leszünk, jövőre is folytatjuk. Nagyon komoly gépek vannak már beígérve, ezek között lesz busz, személyautó, haszonjármű, mezőgazdasági gép, motorkerékpár, én azt gondolom, hogy repülőgép is. Úgyhogy, na, Jehelios Garázs volt, van és lesz is, kerékasztalban pedig a 293-as története most következik. Ez egy ilyen kísérleti jármű volt, tehát ezt nem lehet mondani, hogy kiforrott termék volt a 293, tehát az eredeti modell gyenge volt, ezt nem kell máshogy mondani, tehát a sofőrök legtöbbször arra panaszkodtak, hogy lomha volt. De az, ami most Teheránban van? Na, hát aztán majd oda is eljutunk. Jó, akkor kezdjük onnan, hogy mikor kezdték el, vagy mikor készült el a legelső, 1988-ban ez egy útkeresés volt. Tehát az érdekes, hogy ugorjunk vissza egy kicsit korábbra, tehát majdnem 30 évvel korábbra. Tehát például a 60-as években volt ugyanez, hogy amikor a FAU-nél megjelentek tehát a fővárosi autóbusz üzemnél csuklós buszok, akkor sem volt egyértelmű, hogy mi legyen az út. Tehát készültek, ugye voltak a pótkocsis buszok, tehát akkor az meg teljesen normális volt, egy pótkocsival. Igen. Erre egyébként ma már nem nagyon van jogi kategória, tehát ez az érdekes, hogy pérencszámmal elvontatod, de nem lehet vele embert szállítani, tehát ez kikerült már a KRESZ szabályozása alól, mert ugye pótkocsival hivatalosan nem lehet embert vinni. Igen. Úgyhogy ez egy érdekes dolog. Aztán lettek a csuklós buszok, ugye abból is kísérleti jelleggel a 60-asok, aztán a 60-as trollik, akkor a 620-asból abból volt még ugye, aminek dupla kereke volt hátul, ugye egy olyan csuklós is létezett belőle, aztán viszonylag abból lett több, és akkor végül megjelent a 180-as Icarus, mint gyári csuklós. Na de akkor is jött egy újabb kérdés, akkor melyik a jó út? A csuklós busznak az alkalmazása, vagy az emeletes buszé? Mert ugye itt van a Volán busznak a gyönyörűen felújított dupla Icarusza, tehát az Icarus máva út, nem is lehet nagyon típust mondani és hozzá. És arra van ígéretünk tesztre, tehát hogy jövőre látni fogjátok igen, a csatornánkon. Mindenképp kipróbálni. Igen. Tehát ugye az is egy útkeresés volt, hogy akkor mivel tudunk több embert elvinni A-ból B-be, a csuklóssal vagy az emeletessel. És akkor egyébként érdekes párhuzam mind a kettőnél, hogy tesztelték őket Budapesten, a 293-ast is, meg az emeletes Icarust is, meg Pécsen. Tehát mind a kettőnek ezek voltak a tesztüzemei.
És hát tulajdonképpen egyik se vált be, tehát maradtak a klasszikus csuklósnál. Tehát ahol az utasforgalom megkívánja, ott a magyar viszonylatokban maradt az egy csuklóval ellátott busz. Azért nem vált be, mert túl hosszú volt? Mondjuk most teljesen laikusként kérdezem egy busz megálló méretéhez? Hát mindenféle infrastruktúrát tekintve. Tehát igazából ezzel mondjuk már egy sávváltás sem olyan, mint egy sima csuklóssal. Tehát gondoljunk bele, hogy ugye a középső íznek nem fordul a kereke, aztán utána a harmadik csukló része meg ugyanúgy az Ikarus hagyományosnak tekinthető építési elve szerint forgó, illetve hát kormányozható tengely van. Tehát egész más, hogy közlekedett ugye egy ilyen kígyóként a forgalomba. Te volt forgalomban? Tehát, hogy tesztüzembe. Tesztüzembe. Budapesten meg hivatalosan senki nem utazhatott. De utasokkal tesztelték. Hát a tesztüzem az azt jelenti, hogy akkor felszállhattam rá, és hát ez azt jelenti, hogy most az Őrsig elmehettem? Mondjuk a 7-es busz vonalára be van fogva, és akkor nem tudom, egy nap hány gép közlekedik ugye azon a vonalon, abból az egyik mondjuk ez volt tesztüzemben. Így volt a rövid ideig ugye a budapesti forgalomban, rövid ideig a pécsi forgalomban, de mindenhol az volt a tapasztalat, hogy lomha volt, tehát még nem is a D10-es motor volt bennük, hanem benne. Elégtelen volt a motor teljesítménye, ekkora mérethez, illetve a sofőrök véleményét lehet olvasni, illetve tapasztalását, hogy nagyon imbolygott. Tehát, hogy a két csukló miatt már volt egy kígyózó mozgása. Instabil volt a szerkezet? Igen. Tehát, hogy ahogy egy csuklós rendszer mondjuk a 280-asnál teljesen jó követi a vonójárművet, mondjuk így, ugye itt még húzó csuklósról beszélünk, itt meg már a két hátsó rész az már ugye egy kicsit imbolyogva követte a gépes részt, úgyhogy nem vált be, mint konstrukció. A teljesítménycsökkentő lerakódások megakadályozzák, hogy a legtöbbet hosszassa ki a motorból. A továbbfejlesztett Shell V-Power akár 100%-ban megtisztítja a kulcsfontosságú motoralkatrészeket a teljesítménycsökkentő lerakódásoktól. Shell. Go well. Hogy fordulhat elő az, hogy Teheránban van az egyetlen 293-as? Hát ez úgy, hogy igazából 88-ban megcsinálták, kipróbálták, rájöttek, hogy nem jó, vagy nem felel meg nekünk úgy, ahogy azt elképzelték, inkább így mondom, tehát nem mint konstrukció nem olyan jó. Nagyon sok vásárra végvitték, azért ne felejtsük el, hogy itt pont közben jött egy rendszerváltás, tehát azért az egész keleti piacot, KGST-t átrendezte, megszüntette, újraalakított, szóval sok nehézség jött szembe akkor az Ikarusszal, de számos európai vásáron ki volt állítva a busz, visszajött, és egyszer csak jött rá megrendelés, ha jól emlékszem 93-ban, hogy a teheráni városi közlekedési vállalat megvenné, de jelentősen módosítva. Tehát ha megnézzük majd a képeket, ide teszünk be róla a képet, kapott egy másik motort, tehát itt azt rögtön kiküszöbölték, egy 280 lóerős MAN motor került bele, viszont a motornak nagyobb helyigénye volt, ezért a második ajtó egy ízzel előrébb került, tehát mindamellett, hogy a színe is látványosan megváltozott. Igen. BKV standardről, de a teheráni szinttől eltekintve ez volt a legnagyobb változás, ugye, amit főként a jobb oldalán látunk a busznak, hogy a második ajtó az kompletten egy hellyel előrébb került, csak így fért el a padló alatt ugye a 280 lóerős motor. Mennyiben idézi a replika azt a járművet, ami az eredeti? Ugye most láttad a felvételeket már korábban, igen. Elég sok mindent véltél felfedezni, ami nem úgy került megvalósításra, mint ami az eredeti Hát volt. Én azt gondolom, hogy amit te is mondtál, most attól függ kinek. Tehát aki nem is tudott róla, mert hát nyilván nagyon sokan, tehát nem tudtak erről ugye a 293-asról, tehát aki nem tudott róla, az maximum furcsa, hogy mi ez az óriási szörnyeteg. Aki tudott róla, de nem tanulmányozta alaposan, ők szerintem 100%-ig ki vannak elégítve látványba, és akkor ha egy kicsit alaposabban megnézzük, és nyilván itt most senkit nem bántva, szidva pocskondiázom, mert hatalmas munka és hatalmas tisztelet azért, hogy egy ilyen gépet, egy nem létező gépet újra építettek, de abból építkeztek, ami volt. Tehát itt gondolok arra, ugye, hogy már nem a D21 56-os motor került bele, hanem D10-es motor van benne,
ugye ebből kifolyólag, mivel 2 darab 280-as Icarusból építették újjá, nem olyanak a csukló szerkezetei, ez nyilván most szakavatott szem kell hozzá, tehát kívülről ez nem látszik, tehát az eredeti 293-asban nem egyforma volt a két csukló. Meg a hídjai, tehát az, ami így kívülről ránézésre jól látszik, hogy az eredetinek más rába hídjai voltak, tehát a futóműve sem ugyanolyan. Az Icarust is nyugodtan mondhatjuk világhírű márkának, bár ők már a háború után jöttek létre, tehát az Úri testvéreknek az államosított gyárából alakult ki ugye össze Mátyásföldön, aztán a diszpozicionálva a régi AMG-ből ugye hozzá, illetve a régi AMG gyára Fehérváron hozzákerült az Icarushoz, és akkor ez a két üzemegység termelt. De mindamellett, hogy a 200-as sorozat ugye a keleti piacokon vitathatatlan elsöprő volt, tehát nagyon nem volt olyan ország, ahova ne kerültek volna, akkor emellett ugye számos nyugat-európai piac, tehát például volt ugye a NSK számára is, ahol a Mercedes-szel és az MAN-nel és a Büssinggel szembe is tendert nyert az Icarus, tehát így voltak például Hamburgba Icarusok városi buszként, de például ugye az Anna babája, a 286-os, ha már a csuklóst emlegetjük, ugye az is egy Icarus Crown, tehát egy érdekes, abban már számos műszaki dolog ugye amerikai volt, azért, hogy beengedjék arra a piacra, de így került el Amerikába is, és nem is kevés. Tehát Hawaiion is például volt, Kanadában is, USA-nak több államában, ugye legendás ez a pirosról San Francisco-ba, igen, ahogy fordul. Sőt, múltkor szembe jött velem egy csoportba, hogy Kanadában nagyon sok volt a női buszsofőr már akkoriban, és egy kanadai, tehát azt hiszem, hogy Ontario megyei csuklós 286-oshoz nagyon sokan írtak kommentet, hogy mennyire szerették vezetni, és hogy nőként is milyen egyszerű volt kezelni. Mit tudunk most, zárjuk ezzel a 293-asnak a történetét, mit tudunk most a buszról? Tehát amit beszélgettünk, hogy szívesen megnéznénk, az kivitelezhető. Az azért is kivitelezhető, mert ha jól tudom, pár évvel ezelőtt voltak kint a Közlekedési Múzeumtól Magyarországról megnézni a buszt, tehát létezik, ugye az ottani közlekedési vállalatnak a garázsában van leparkolva. Megőrizték. Igen, de viszont nem olyan régen meg szembe jött velem egy videó Facebookon, hát az írásjeleből gyanítottam, hogy írálni lehet az úriember, aki feltöltötte, név alapján, hogy megy. Tehát valamilyen buszos felvonulás forgalomban volt? Hát ilyen vizuális jellegű retro dologba, de ugyanabba a színbe, hogy kikerült Teheránba, azt nem tudom, hogy milyen állapotba került ki. Ja, és egyébként ezen a ponton jegyezném meg, hogy saját lábán tette meg az utat. Tehát akkor, amikor elkészült itthon, akkor kivezették Teheránba, tehát egy Budapest-Teherán utat lenyomták. Budapest-Teherán? Igen, azt lenyomták 293-asra. Megcsináljuk a replikával? Hát ha ránk bízzák, és csinálsz dupla csuklós jogosítványt, tehát nem tudom, hogy az jogilag... Ja, hát bármikor. hogy ez a két pótkocsis mezőgazdasági vontatóval egyenértékűje, vagy nem tudom, minek felel meg. Biztos elég durva lenne egy 293-assal egy Budapest-Teheránt, tekintve a mostani közel-keleti eseményeket, úgy meg egészen biztos. Azt még én nagyon szeretném megtudni, hogy Teheránban használták-e. Tehát, ott hogy használatban volt, persze, tehát ott rendesen. Ugye ott de akkor mi különböztette meg ez az, hogy azt az infrastruktúrát az utak szélessége, a forgalom, az áteresztő képesség, a megállóhoz, tehát ennek nagyon sok ilyen főként közlekedésmérnöki szempontok alapján kell megfeleltetni. Tehát például most a C80-asnak valamilyen változata, arra emlékszem, azt hiszem Kolumbiába mentek volna, ilyen express buszként, végül azok itthon maradtak, ha jól emlékszem, de arról olvastam, hogy azoknak is volt egy ilyen furcsa kialakítása, hogy ilyen express busz vonulat miatt, tehát őnekik ilyen speciális busz trackline-juk volt a Kolumbiában, ami egész más, hogy közlekedik, mint egy sima busz. Tehát, hogy vannak ilyen dolgok, ugye, ami itt is van, tehát pontosan erre a pirosra, igen. Tehát aztán végül ez maradt Fehérváron, de ezek is ugye más közlekedési kultúrában mentek volna, és nyilván ahhoz lettek igazítva kialakításokat tekintve. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, reméljük, hogy a 293-as kapcsán, és ugye ámblok az Icarus témában, ami borzasztóan hatalmas, tehát hogy átfogóan szerintem most így napokat ülhetnénk itt. Ez egy apró betekintés volt, nagyon szerettük volna, hogyha már epizódban nem tudjuk feldolgozni
hiszen nem volt annyi időnk a 293-as replika mellett, akkor egy ilyen podcast beszélgetésben meg tudjuk nektek mutatni a felvételeinket, mert azt szerintem mindenképpen értékes. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, aki eddig nem tette, iratkozzon fel a csatornánkra. Hamarosan jelentkezünk, tesztel is, nem csak podcasttel, viszont a kerékasztal, az működni fog. Írjátok meg, hogy tetszett, és hogy mit gondoltok erről a műfajról. Minden jót! Sziasztok!